Szervusztok, gyerekek! Most a fehér majom meséjét hallhatjátok. Élt régen egy vadász, Hidorománnak hívták. Minden nap hajnalban fölkerekedett, fogta a fúvócsövét, meg a fanyilait, és kiment az őserdőbe vadászni. És a szerencse nem hagyta cserben, mindig zsákmánnyal tért haza. Bár-már ő maga is kezdte azt hinni, hogy nála külön vadász nincs a környéken. Egy napon megpillantotta a kis fehér majmot csorukát. Fúvócsövével célba vette, kifújta a nyilat, ám ez egyszer nem talált. Próbálkozott hát újra, de bizony a nyíl mindig félre szállt, a majom pedig ugrált egyik fáról a másikra, nyomában az üldöző vadásszal. Így keveredtek egyre mélyebbre az őserdőben. Hidoroma már kilőtte az összes nyilát, de minden próbálkozása sikertelen maradt. No, annyi baj legyen, legyintett a vadász, majd faragott helyettük újakat. Így is tett. És már is üldözőbe vette megint a fehér majmot. Egyszer csak egy patakhoz értek. A majom egy ugrással a víz közepén álló kövön termet, Hidoroma pedig diadalittasan fölkiáltott. Most nem menekülsz! Ám abban a pillanatban a víztükrön körkörök jelentek meg, mintha a majom a patakba ugrott volna. A vadász várakozott. A majomnak hűlt helye támadt. Helyette egy fehér hal jelent meg a vízen. Há! Szóval így állunk, okosodott Hidoroma. Ez csak csoruka lehet, hallá változott a nagy kópéja. Nem is tanakodott sokáig, folyón dárokból jó, erős varsát font, és a vízbe dobta. Most menekülj, ha tudsz! És amikor kisvártatva kihúzta a halcsapdát, óriási zsákmánynak örülhetett. Volt benne mindenféle hal, apróbacska, nagyobbak, de a fehér hal sehol sem volt. Biztos megint kihagyalt valamit, hogy túljáron az eszemen, csattant fel a vadász, és ekkor hirtelen megpillantott egy kis fehér kagylót, amint az iszabba akarta befúrni magát. Most Hidoroma cselhez folyamodott. Úgy tett, mintha nem vette volna észre a kagylót, s az bizony lépre is ment szépen. Amikor óvatlanul előmászott az iszabból, a vadász egy hirtelen mozdulattal elkapta. A partra futott vele, és gyorsan kinyitotta a kagylóhéjat. És lásd csodát! Egy szépséges lányka csücsült benne. Olyan pöttömnyi volt az Isten adta, akár egy gyöngyszem. Kérlek szépen, ne bánts! Könyörgött a lányka. Én csak a kitartásod és a barátságodat akartam próbára tenni. Kíváncsi voltam, hogy ti emberek vajon okosabbak vagytok-e az állatoknál. De hiszen magad is ember vagy, ámélkodott Hidoroma. Hát, hol ember vagyok, hol fehér majom, egyszer hal, másszor madár. Mert tudd meg, én az őserdő tündére vagyok, s te vagy az első ember, akinek elárultam a titkomat. Én is szeretnék alakot változtatni, sóhajtotta Hidoroma. Szeretnék majom, hal, aztán madár lenni. Ne vágyakozz többre, mint amennyire képes vagy, intette a tündér. És ne légy engedetlen magaddal. A túlzott nagyra vágyás nem boldogít, mondta végül, s azzal ölökre eltűnt Hidoroma szeme elől. A vadász pedig a szívébe véste a tündér szavait, s talán azóta is boldogan él a falujában. Kis baba, vicces fej, cuki pofa fejed, laposakat pislantul, álom a szemeden most landul. Kis baba álmodjál, alszik a vigyor is a szádon már. Alszik a nyafogás, alszik a dac, iciket, piciket szusszangatsz. Kis baba álmodjál, alszik a vigyor is a szádon. Fogás, alszik a dac, iciket, piciket, szusszangatsz, ugye iciket, piciket.
piciket szusszangat, most már iciket, piciket szusszangas. Egy kicsi fiam, te pöttöm, aludja most már rögtön. Egy kicsi fiam, te nulli, hagyd az anyádat aludni. Fejezd be már a rinyádat, s hagyjad aludni anyádat. Fejezd be már a rinyádat, s hagyjad aludni anyádat. Amit főztél, edd is meg. Feli! Gyere! Jó, gyerünk! Na, le! Fogd meg! Jó! Ja, Mari! Mari! Istenem! Jó, opa! Most jó, gyerünk! Jó! Ez! Opa, jó! Olyan szép minden! Igen! Remélem, semmit sem felejtettünk el. Oh, Lali! Megjött! Meg! Jaj, de jó! Gyere be! Igen! Szabad! Sziasztok! Szia, Léla! Boldog szüli napot, Léla! Hatalmas az aranám! Méla! Ünnepi étellel készültünk neked! Nézd! Én azokat nem osztom! Ha ránézek, már rossz nekem! Méla, figyelj csak! A legszebb salátát hoztuk el neked! És a legfinomabbat. Ó, a sárga répa, az tele van vitaminnal. Javítja a látásodat, Léla. Na és a desszertről se feledkeztünk meg. Tudod, mit hoztunk neked? Na, mit gondolsz? Citromot? Tele van C-vitaminnal. Igen. Rádák? Igen. És beszállnak citrom? Igen. Belegondolom, és hát ennyi se finom. De Méla, ezek mind nagyon egészségesek. Igen. Méla, mi úgy gondoltuk Lamival, hogy túl sok moslékot eszel. Igen. Moslék? Igen. Moslék? Jó, az minden napra. Nem tudok ki. Nem is szart. Aki kapja várját. Mira, a moslék olyan egészségtelen. Fű a változatosság. Igen. Mira? Hát, ettem egy fogyit.
vállal. Úgy látszik, hogy nekünk sem ártana valami zöldség, vagy gyümölcs esetleg. Háj, Lali, én a salátát utálom, olyan zöld. Meg az íze, az is olyan semmilyen. Ó, hát akkor esetleg egy kis ubi. Má, fúj, túl keserű, igaza van Mélának. De mit szólsz akkor a citromhoz? Citrom? Lali! Inkább egy fagyit ennék. Azt nagyon szeretem. Fagyi. Az eperes a kedvencem, Lali. Meg a csok is. Aj, szegény Méla! Igaz. Még születésnapja is volt. Ha, Lali, menjünk el fagyizni, jó? Hát, mégis jó. Irány, fagyizni!